Festői környezetben, a Siroki vár melletti Liszkó völgyben 50 esztendővel ezelőtt épült föl hazánk akkoriban egyik legkorszerűbb gyalogsági lőszergyára, a Mátravidéki Fémművek. A második világháborúban Magyarországon működött igen jelentős lőszergyártási kapacitások döntő része a bombázások során megsemmisült, vagy a gépsorait leszerelték, illetve nyugatra szállították. A háború után az újonnan alakult demokratikus hadsereg gyalogsági lőszerellátása jórészt a megmaradt raktári készletekből valósult meg. Az 1950-es évek elején a politikai vezetés szándékának megfelelően megindult a felduzzasztott hadsereget ellátó hadipari létesítmények építése. Ennek során a szovjet mintájú fegyverek hazai bázison való ellátására újraindították a veszprémi lőszergyár, egykori Magyar Lőszerművek gépsorait, és úgynevezett zöldmezős beruházással 3 új gyalogsági lőszergyárat építettek, Jobbágyiban, Tégláson, illetve Sirokban. A siroki gyár a Mátravidéki Fémművek a vár alatti völgyben jól védhető helyen elsődlegesen rejtett hadiüzemként épült fel, kizárólag az egykori szovjet fegyverekhez alkalmazható hadilőszerek gyártására. 1953 után a politikai síkon történt változások miatt a haderő csökkentési hullám a lőszergyárak kapacitásának döntő részét feleslegessé tette, a megrendelések drámaian visszaestek. Ekkor alakult ki a magyar hadipar egészére oly jellemző kettős tevékenység, amely a hadsereget közvetlenül kiszolgáló ipari háttér biztosítása mellett nagyobb részt a polgári életben alkalmazható cikkek gyártásában öltött testet. A Mátravidéki Fémművek a lőszergyártó profil megtartása mellett fémcsomagoló dobozok, tubusok, kerékpárláncok gyártásával foglalkozott. Az 1990-es évek elejétől a magyar védelmi iparban történt drasztikus változások nem kímélték a lőszergyártó ágazatot sem. A gyalogsági lőszereket előállító gyárak közül hazánkban egyedül a siroki gyár maradt talpon, amely 1994-től MFS Magyar Lőszergyártó Kft-ként kizárólag a hadi és sportlőszergyártási profilra koncentrált. A tulajdonosi struktúraváltozások során a gyár 1998-tól újra teljesen állami tulajdonúvá vált. 2000-től a cég MFS 2000 Magyar Lőszergyártó Részvénytársaság néven 100%-ban magyar magántulajdonú vállalatként működik. A részvénytársaság törekszik arra, hogy gyártmányainak minősége világszínvonalú legyen, ezért már az alapanyagok beszállítóinak kiválasztására is nagy figyelmet fordít. A lőszergyártás egyik legfontosabb alapanyaga, a sárgaréz, Németországból érkezik a gyárba. A gyártási technológiának megfelelően a rézhüvelyek kialakítása több stációban valósul meg.
A vadász, sport, hadilőszergyártás másik, párhuzamosan zajló folyamata a lövedékek előállítása. Az ólomhuzalból készülő lövedékek formáját sajtolással alakítják ki, majd ezt követően történik a kész ólommag és rézköpeny egyesítése, melynek során a lövedék megkapja végleges formáját. A lövedékek paramétereit szigorú előírások szabják meg. Ballisztikai szempontból a lövedéktömegnek meghatározó jelentősége van. A minőségellenőrzés fontos állomása a megengedetnél nehezebb, illetve könnyebb lövedékek leválasztása. Ezen a szigorú szűrőn minden egyes lövedék átesik. A kor követelményeinek megfelelő ballisztikai jellemzők mellett általános alapkövetelmény az európai vagy amerikai piacokon megjelenő Siroki lőszerek esztétikai állapota is. Ennek megfelelni csak folyamatos, minden hüvelyre és lövedékre kiterjedő vizuális ellenőrzéssel lehet. Kizárólag a minden szempontból kifogástalan lőszeralkatrészek kerülnek szerelésre.